Köszöntöm nézőinket, jó estét kívánok! Itt van velünk a stúdióban ma este Pót Sándor, a Benedek Húsüzem termelési igazgatója. Annak apropóján hívtuk meg az igazgató urat ide, hiszen közös nyereményjátékunk zajlott az elmúlt hetekben, bizonyára hallottak önök is róla, lehet, hogy pontosan itt van a nevük az urnában, amiből sorsolni fogunk. Ez a húsvéti nyeremény akciónk, ami által három szerencsés nyertes a Benedek termékekkel megrakott húsvéti kosarat nyerhet. Üdvözlöm a stúdióba, igazgató úr! Köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Beszéljünk egy picit az üzemről, amelyet ön is vezet. Tavaly hatalmas fejlesztést hajtottak végre, vagy tavaly előtt. Új szárnyakkal bővült az üzem. Miért volt erre szükség, illetve mire használják ezeket az új felületeket? Hát először is a 2017-es év kezdete óta, mióta ez a vezetőség és ez a tulajdonosi kör vezeti ezt a gyárat. Két év után rájöttünk, hogy bizonyos területekre van szükségünk a fejlesztéshez, nyersanyag és a készáruraktár bővítéshez. És egy 2,5 millió eurós beruházást pályáztunk meg, amelyet sikeresen meg is nyertünk 2019 nyarán, majd nekifogtunk az építkezésnek 2019 őszén. És közben ugye jött ez a járványhelyzet, de mindenek ellenére az építkezés a tulajdonképpen bevezetett elővigyázatossági szabályainknak megfelelően, és az építkezési cégnek a komoly hozzáállásával sikerült tovább folytassuk és befejezzük tavaly augusztus végére ezt a nagy beruházást. A beruházás az tulajdonképpen két nagy épület részből áll. Az egyik egy fagyasztóház, egy 1300 tonna kapacitású fagyasztóház, 1000 négyzetméter alapterületen, és egy készáruraktár, az szintén egy 1000 négyzetméteres alapterületen, amelybe aztán a termelés felületét felszabadítva a készáruraktárt át tudtuk költöztetni a tavaly ősz folyamán. Hány ember dolgozik most önöknél? Hát maga a termelésben 187 ember, de a cégen belül, a cég keretén belül, amihez tartozik, még 25 üzlet, és 378-an vagyunk a mostani pillanatig. De ehhez képest nem látjuk folyamatosan azt, hogy önök új alkalmazottakat keresnének, tehát valószínűleg elég stabil az alkalmazott állomány. Ezt hogyan lehet elérni? Hát először is az emberi, a munkatársak megbecsülése, a munkafeltételek, munkakörülményeknek a javítása, amit az elmúlt három esztendőben bevezettünk a cég keretén belül, és maga a cég politikája úgy a vásárlók felé, mind az alkalmazottak felé, én szerintem példaértékű. Ebből kifolyólag sikerült megtartsuk a munkaerőnket, a régit, és még időközben, a tavaly például decemberben 40 új alkalmazást is tudtunk eszközölni. Hogyan érintette önöket ez a világjárvány? Kellett-e átalakítani az üzemet, vagy a munkafolyamatokat? Tulajdonképpen az üzemet nem kellett átalakítsuk, hanem a váltásokat kellett bevezessünk. Volt egy A-tervünk és egy B-tervünk. A járvány előtt csak A-tervünk volt, azt jelenti, hogy egy váltás dolgozott, de mivel, hogy ugye nem tudva, hogy milyen körülmények fognak esetleg majd történni a járvány ideje alatt, kétfelé osztottuk a váltásokat. Tehát ez az időszak egy kicsit ember próbáló volt, mert ugye csoportokat kellett újra tanítani, új csoportvezetőket kellett, új felelősségeket kellett áthárítani a csoportvezetőkről az újakra. Higiéniai szempontból pedig nagyon komoly higiéniai lépcsőket vezettünk be. Amúgy is a mi szakmámban a higiéniai, úgy a személyi, mint a gyáron belüli higiéniának a feltételei magas szinten vannak bevezetve, de még ezek mellé még bejött a személyi higiéniának a megerősítése. És persze a két váltás közötti nem találkozási ciklusoknak is a bevezetése, nem csak a gyár területén, hanem az üzletekbe is. Az emberek nagyon
operatívan vették ezt az új intézkedést, tavaly március 16-a reggel ezzel kezdtünk, és bizony elmondhatom, hogy 3 hét alatt annyira gyakorlatba tudtuk ültetni ezeknek a feltételeknek a kivitelezését, hogy nem volt semmilyen problémánk nem volt a gyár keretén belül. Tehát a termelés gördülékenyen folytatódott mai napig. Szintén tavaly vagy tavaly előtt indították el önök, hogy partnerségben a Batthyány Ignác Technikai Kollégiummal a duális képzést. Ez tud-e működni most a járványban, vagy mi a tapasztalat? Igen, tud működni, holott egy kis halasztást kértem az igazgató asszonytól, az éligazgató asszonytól, ugyanis maga a gyerekek praktikáztatása az a járvány hullámoknak sajnos járványhullámok miatt egy halasztást kértem május-június hónapra ez év, amikor tudnak jönni a gyerekek praktikázni hozzánk. 15 gyerekről van szó. Tulajdonképpen nagyon várjuk, hogy jöjjenek, mert egy új generációnak a kiképzése a számunkra is fontos, nem csak a szülőknek, nem csak a gyerekeknek. Nem is akarnánk csalódást okozni ebből a szempontból. Nekünk hosszú távú tervünk van, amiben sajnos közben egy kis változtatást is kellett beiktassunk a járvány miatt. Közeleg a húsvét, hogyan készül, mit ajánl az üzem a húsvéti asztalra? Hát tulajdonképpen maga a termelés már ezelőtt egy hónappal megkezdte a húsvétra való felkészülést. Nem csak a katolikus, hanem az ortodox húsvétra is előkészültünk már nagyjából, ugye a nyersanyag beszerzéstől elkezdve a termékek érleléséig, pácolása, szárítása, sózása, tehát ez egy folyamatnak a végkifejlete, most már a héten, már múlt hét elején, de a héten már kikerült a piacra. Többek között a húskenyérnek, a közismert nevein a drobnak az elkészítése, a húsvéti sonkáknak, húsvéti csülköknek, a füstölt termékeknek, szárazárunak, és nagy mennyiségben minden nap frissen csontolt húsokkal látjuk el az üzleteinket. Ha bőven van miből választani, akkor önöknél. Most pedig kezdjük el a sorsolást. Én kinyitom ezt a dobozt, ebben benne van az összes olyan tombola, amit itt a városban vagy a környék községeiben adtak fel önök. És akkor megkérem, hogy 3 szerencsés nyertest válasszon. Az első szerencsés nyertesünk Nagy Anett, ő a 315-ös számú tombola tulajdonosa Alfaluból. A második nyertesünk a Bucsi negyedben lakik és Balázs Károlynak hívják, a 24-es számú tombola tulajdonosa. Kijött akkor. Kisorsolta magát. Sípos Ágnes az Őz utcából, a 43-as számú tombolának a tulajdonosa, a 3. szerencsés nyertesünk. A napokban a kollégáink felkeresik önöket és házhoz szállítják a nyereményüket. Köszönöm szépen, hogy részt vettek a játékunkban, önöknek pedig köszönjük szépen az együttműködést, és számítunk önökre a továbbiakban is. Köszönjük szépen a meghívást, gratulálok a nyerteseknek, és nem csak a munkatársaimnak, hanem Gergyó tévénézőinek is kellemes húsvéti ünnepeket kívánok. Köszönjük szépen a figyelmet, viszontlátásra, szép estét! Szép estét!